A világ felgyorsult. A 45 másodperces prezentáció már túl lassú. Nézzük 30 másodpercben a tényeket. Az emberek többsége azért nem csatlakozik egyetlen MLM hálózathoz sem, mert nem tudja elképzelni magáról, hogy meg tudja csinálni. Nem tudja elképzelni, hogy fel tud építeni egy 1000, 10.000, 100.000 fős hálózatot. Ezzel én is így voltam. Amíg nem találkoztam egy termékkel, melyet mindenki ismer, és a felnőtt lakosság 83%-a naponta fogyaszt. Egy módszerrel, mely bizonyítottan mindenki számára működik. Ez a termék a kávé. A módszer az online hálózatépítés. A kávéfogyasztók nem felejtik el a kávéjukat meginni. A kávéfogyasztók nem akarnak a kávéjukról lemondani. Minden kávéfogyasztónak nagyon sok kávéfogyasztó ismerőse van. Csak egyetlen dologról kell döntenie. Hajlandó-e ön is kipróbálni egy másfajta kávét? Szerintem egy próbát megér. Az időnk lejárt. 30 másodperc. Ilyen egyszerű. Minden 30 másodpercben 120 000 csésze kávét isznak meg csak Európában. Akar részesedni ebből a forgalomból? Hány embernek tudna tovább küldeni egy ugyanilyen videót? Bővebb információért keressen meg most!